Gyurcsány azon egy. Hogy micsoda? Hát? Gyurcsány azon egyet. Ne vicceljen. Ez a dolog ennél lényegesen komolyabb. Minden szempontból egyébként. Meg csak véletlenül se bántaná meg a miniszterelnököt, a volt miniszterelnököt ezzel. Nem értek egyet az ő politikájával jelenleg, de egyébként a gyurcsányozás önmagában nem segíti Magyarországot. Magyarországot az segíti, hogyha egy új típusú politizálással, egy új társadalmi filozófiával leváltja valamilyen politikai együttműködés a Fideszt. Ez valóban segítené Magyarországot, a gyurcsányozás nem. Ez még nem jelenti azt egyébként, hogy ne lenne kötelező mindenkinek egyfajta önkontroll. Ez vonatkozik a volt miniszterelnökre is. Akkor egyetért azzal, hogy ő egy politikus celeb, valaki ezt írta róla nemrég? A politika nagyon erőteljesen megváltozott a mai körülmények között. Nem hiszek egyébként egyáltalán a politikai celebségben. Hiszek abban, hogy új politikai társadalmi mozgások valósulnak meg az új világban. Ez új kommunikációs struktúrákat is jelent, és új típusú politikai szereplőket is jelent. De ezek az új típusú politikai szereplők, ezek nem celebek, ezek tulajdonképpen a társadalommal, a bázis társadalommal együttműködők, az internetet és a közösségi médiát a maguk szempontjából, ha tartalmi kérdésekre, akkor ügyes innovátorok, de a legkevésbé sem celebek. Csak mennyire hiteles az, hogy az MSZP-ben ezeket az innovatív gondolatokat továbbra is a régi arcok közvetítik, és nincs fiatalodás? Az MSZP-ben folyamatos fiatalodás van. Az egyik legfiatalabb párt jelen pillanatban az MSZP. Nem látszik kifelé. Hát ez pedig így van, mert ha megnézi, akkor a MSZP-ben vannak a legtöbben olyanok, akik az elmúlt időszakban egyre inkább előtérbe kerültek. Fiatalok vezetik ma az MSZP-t. Nem az a kérdés, még egyszer mondom önnek, hogy valaki fiatal vagy nem fiatal. Én aztán igazán nagyon szeretem a fiatalokat, és természetesen nagyon támogatom a Momentumtól kezdve minden olyan kezdeményezést, ahol a fiatalok végre egyébként társadalompolitikával foglalkoznának. Hozzáteszem, Magyarország problémája nem az, hogy a pártokban kevés a fiatal. Magyarország problémája az, hogy a közpolitikában kevés a fiatal. Nem akarják a fiatalok elvállalni ezt a gondolkodásmódot, mert nem hisznek benne. Ez a legnagyobb problémája az elmúlt 25 évnek. Leszoktattuk a generációkat arról, hogy ők elhiggyék azt, hogy a saját kezükbe vehessék a sorsuk irányítását. Leszoktattuk arról, hogy egy építészmérnök elhiggye, hogy neki lesz magánépülete, vagy lesz egy középülete, őnek alkalma lesz arra, hogy ezt megszervezze, megtervezze és kivitelezze. Ez az igazi probléma, és ezért a fiatalok hátlébe léptek a politikától nagy tömegeiben. Nem az a probléma, hogy nincs néhány fiatal, aki politizál. Az a baj, hogy a közpolitika távol került az új fiatal generációktól.